megfeszítve a forrás, csak finoman. Ugye! Hagyj engedd előbb egy kicsit. Ugye! Ugye! Ó, jó! Ugye! Okos! Ó! Hagyj hosszabbra, lazább. Bravo, ügyes, feszítsd meg. Jó! Jó! Ügyi, bravo! Okos! Ügye! Hey, bravo! Okos! Szuper! Le tudod nyugasztani róla? De folytatnál, persze. Folytatja? Igen, nem elfér. Ó, az Igor, engedd elő. Fogjad. Tartsd ott. Én ellopom tőle. Ha lenyugasztod, ott marad előtte, jó? És tartod a kar mellett. Hagyd ott. Te álljál ide, mert innen el fogja engedni, és szalad utána a kutya, jó? És majd kövesd a kutyát. Leszek a végére nézzünk, ott van leesve. Jó! Engedd el! Jó! Nézd meg! Jó! De ügyes kutya! Nézd oda! Jó! Jó! Fogd meg a forrát! Jó! Jól van! Nyugodj le! Még egyszer meghetszeljük, és azzal kiviszed. Oké. Ugye? Csodálkozol. Tartsd előtte.